Hát egy Zsiguli mindig kell a magyar háztartáshoz egy gyűjtőnél, tehát a Zsiguli nélkül nem élet az élet. Tehát azért csak egy jó pár millió jött az országba. Eredetileg is rendőrautó volt? Nem volt rendőrautó, tehát itt oszlassuk el ezt a tévhitet, hogy eredeti rendőrautó. Tehát annak idején bementek a Merkurhoz, a megrendelt autóké, átvették, és bevitték a rendőrségi garázsba, és Pista bácsi nekiállt belefújni a kéket, meg a feliratot, a villanyszerelő belerakta a rádiót, a világítást, a villogót, a hangtechnikát, és innentől kezdve rendőrségi autó volt. Tehát itt nem volt semmi extra, ezek sima széria autók, amik tehát ugyanolyanok voltak, mint a nagypapa Zsiguli a garázsban. Ő 1002-es, ő egy sima fehér autónak született annak idején, őt egy vastelepről mentettük meg. Ezt az autót kidobták, mert az örökösök nem bírtak rajta megegyezni. Négyen örökölték az autót, és nem tudták egyszerűen eldönteni, hogy mennyi az értéke, ezért kidobták a vasba. Ott egy barátom megvette, és én őtőle könyörögtem ki. Végül is megmenekült. Megmenekült, és az érdekessége az, hogy 75-ös az autó, és ilyen 60%-ban még gyári a festése. Tehát vannak karcok rajta, hipli-huplik, de viszont az autó eredeti. Tehát ez még nem volt szétborítva, nem volt telibe lakatolva, meg festve sem. Neked a legtöbb autód mind eredeti, vagy legalábbis patinás? Hát én ezeket szeretem, én nem szeretem az nappaliba tartott autókat. Ráköltünk több milliót, és akkor utána sajnáljuk kihozni is. Pont ez az a Traction Avant, amit most nézünk, ez pont annak az eredménye, hogy ez fel lett újítva ez az autó teljes mértékben 10 évvel ezelőtt. Ezt például nem nagyon adjuk ki bérbe, mert ez nagyon sokban van nekünk erre. Én megvettem új lökhárítótól kezdve, új kipufogó rendszer, motor felújítva, új kárpit. Tehát ez egy teljesen átépített autó olyan értelemben, hogy minden új volt, amit lehet kapni, és ezt nem is adjuk oda. De viszont megvan a hátülütője ennek, nem olyan, mint az eredeti. Tehát amit egyszer szétszedünk, az utána soha nem lesz olyan, mint az eredeti. Nem hozza azokat a szagokat, azokat a rezgéseket, azokat a dolgokat, és ezért szerintem elveszti azt a patináját, azt az eredetiségét, ami. Kicsit eltér az előző... Ez eltér, mert ez egy Leger modell, ez a kis Traction Avant. Ez is 11 CV, de viszont kisebb a karosszériája. És ez 52-es gyártás, ez már a koffer kivitel. Ugye először volt simán hátsó pótkerékkel, és így utána a ráncfelvarrásnál volt rajta. Van. Hát már rájöttek, hogy a bőröndöt már nem tudják hova rakni, és akkor kellene valami érdekesség. És ez milyen évjáratú? 52. 52-es, tehát gyakorlatilag egy évben gyártották ezzel a Buickkal. Ugye ő már egy echte űrkorszakbeli autó, korai formatervezői irányzat, magába az űrkorszakba. Abból tudjuk, hogy special, hogy 3 darab dísz van az oldalán. Ezek légbeömlők, viszont kamu légbeömlők, tehát gyakorlatilag funkciók úgy nem igazán volt. Itt az elején van rajta ez a, nem is tudom milyen motívum akar lenni, repülőgép vagy sugárhajtású. Hát szerintem igen, itt a sugárhajtásra mentek inkább akkor rá itt az űrkorszak. De biztos, hogy jó gyalogos védelemi szempontból, mert ha ezzel előtsz valakit, hát abba, hogy nem fáj neki, hogy átmentél rajta, de még föl is nyitja a hasadat effektíve. Tehát egy gyors műtétet el lehet végezni az utcaszinten. Hogy ezekkel az design elemekkel amúgy Harley Earl állt elő, ugye aki az 56-os Cadillacnek az uszonyait a Lockheed repülőgépekről mintázta. Rengeteg krómot találunk az autón, ugye ez 8 hengeres, mert Buick 8, de ez még nem V8-as, hanem sor 8-as. Ez sor 8, és ami nagyon érdekes, hogy oldalra nyílik a motorháztető. De nem is csak oldalra, 2 oldalra. Ezt tudni kell, hogy ez az autó, ez 51-ben született, igaz? És ilyen acélkék volt az eredeti színe. Az autót megtalálták 2005-6-ban kint Amerikába, és ott amerikai szinten restaurálták. Ez annyit jelent, hogy körbecsukott ajtónál újra fényezték az autót, lakatolni nem nagyon kellett, és ennyiből megállt. Utána az autó bekerült 2006-7-8-ban találkozókra jártak vele, mert megtaláltuk a kis címkéket, és utána bekerült egy múzeumba. Egy múzeumi árverésen vették 2014-ben, és 14 nyarán érkezett az országba hozzánk, és utána egy pajtába pihent éveken keresztül. Ezt az autót egy hónapja vettem körülbelül.
Tehát elmentem, nem ezt akartam venni, hanem másik autó miatt mentem, és ez lett belőle. Hát de ha már ott vagy, akkor Tehát miért? akkor el kellett Meg jönni. szép a színe is. Igen, a színe fogott meg, hát nekem a legtöbb autóm fekete, és ez a világos kék, ez nagyon megfogott, és sikerült rá megegyezni. Az autó nem volt üzemképes, tehát beöntésre indult, szó szerint az üzemanyagot öntöttük, egy kicsit zsákba macskát vettünk, de nagyon jól működik, azóta már kicsit gatyába lett rázva. Ami érdekes, hogy színezett üveg van benne gyárilag eleve, vannak ilyen kis szélterelői. De még az volt a plusz funkciója, hogyha kinyitod az ajtót, akkor ne essen rád az eső, és bír szellőztetni, mert meg tudod nyitni, és nem bír lepárásodni az üveg. Az autóban gyári rádió van, 2 fokozatú Dynaflow automataváltó. Mondjuk, ami nekem még tetszett, amikor közben beszéltél, hogy ugye 2 irányba lehet kinyitni a motorháztetőt, és ugye ezen az oldalon is van neki 2, ezt hogy hívják? Jó nagy zsanér. Van itt 2 zsanér, másik oldalon is van. Egyszerűbb lett volna, fölfelé lehet nyitni, de az ugye már 50-ben a Chrysler kezdte használni, ő pedig GM márka. Így van, de javításhoz például nagyon egyszerű, mert meghúztad a másik oldalon és a bovdent, és így megtudod, és elviszed a motorháztetőt, lekapod róla, de viszont visszarakni meg szó szerint csak a stifteket bedugod, azt rányomod és kész, visszapattan a helyére. Tehát könnyebb javítani. Itt már egy Chevrolet van, 57-es Chevrolet, tehát 56 szeptemberétől 57 szeptemberig gyártották. Ez egy európai modell, ugye mondtad, hogy Antwerpenbe készült. De nekem ugye ezek az 50-es évek amerikai autója már nem, ugye itt van a DeSoto is, már róla csináltunk külön videót. Na most abba különbözik, hogy ugye ez egy 57-es Chevrolet, de ez nem amerikai piacos, ez európai változat, ugye itt csak összeszerelő üzem volt maga a gyártás, nem? Mibe különbözik az amerikaiaktól? Ugye az eredeti amerikaiaknak itt a vezérsíkon még lenne egy dárda is, mondjuk dárdának, mert ugye az nagyon jól le lehet szúrni az embereket. Ugye ez európai változat, biztonságosabbnak kellett lennie, tehát ennek csak itt egy ilyen, hát eltömték a helyét és nem raktak oda semmit. Plusz, még Amerikában nem is volt elérhető extra, az maga a napfénytető. Azt hiszem, ez csak kifejezetten európai változatoknak, vagy ausztráloknak is volt ilyen? Hát kimondottan európai, mert igaz, Amerikában volt a Cabrio, meg a klíma. Tehát 57-ben már van klíma, itt még ezt nagyon nem bírták megfizetni, ezért megoldották egy Shibedával. És csak ami antwerpeni összeszerelés, azokban van Shibeda, azokban a Chevroletekben. Camaróba is találtunk, tehát gyárilag, ami nagyon ritka. Meg ezek általában a kis motorral készülnek. Ugye mi még érdekes az 57-es Chevroletba, hogy itt a lámpa körül találunk rajta ilyen kis lyukakat, ezzel jött be a levegő az utastérbe, ugye? Igen, úgy be van csövezve, és akkor a lábadhoz viszi meg az utastérbe, ott a nagy sárvédőbe viszi a levegőt, a menetszeret, hogyha nyitod a zsanérokat. Ami nekem még nagyon tetszik benne az, hogy itt is elrejtették, mint mondjuk a 56-os Cadillacnél az üzemanyag töltőnyílását. Ugye ezt nem lehet zárni, de aki megtalálja, az meg is érdemli, hogy leszívja akkor. És itt a baluszonyban, és csak ide van elrejtve. Itt kinyitod, és itt le is lehet akkor már tekerni. Utána visszacsukod, zár nincs rajta, de elég kicsi az esélye, hogy ezt valaki azonnal meg fogja találni. Ugye itt a DeSoto, róla már készült videónk, azt majd ide belinkelem. Ő egy Citroen Rosalie 34-ből. Ő egy első gazdás autó, az autót nem festették, csak a sárvédőket itt-ott. Már mint kiderült, a nagypapa az megtalálta a kapu oszlopot vele, de maga az autó az teljes mértékben gyári eredeti, tehát soha nem volt lakatolva és nem volt bolygatva. Amikor mi megvettük az autót Franciaországból, nem volt meg a hűtősapka, nem volt meg a kulcsa, meg egy-két dolog úgy elment a kedvem tőle, és amikor leraktuk a ház elé, akkor szembesültünk vele, hogy megvan neki mindene. Bár jó volt a gazdája, mert kis papírba be volt csomagolva a kis sapek, be volt rakva a kesztyűtartóba, egy kenderkóc kötéllel a kulcsai bent lógtak a motortérbe, úgyhogy végül is minden előkerült, csak keresni kellett egy kicsit. Magáról a szériáról mit lehet tudni? Hát ő a Traction Avantnak az elődje.
Tehát ő lett átdolgozva, annyi, hogy igaz, itt fordították meg a motort, itt még rendesen van benne, és azért bírták a súlypontot is lejjebb vinni, és áramvonalasabbra megcsinálni. Ő egy ritka dolog, mert állítólag Franciaországban 6 darab üzemképesről tudnak. Ez egy csak 37-ben gyártott Renault Viva Quatre, tehát ennek csak 37-ben van besüllyesztve a sárvédőbe az első fényszórói, 38-ban megint külső fényszórós lett, ez érdekessége. A francia tervező a Renault-nál jóba volt az amerikaiakkal, ha egy picit megnézed jobban, egy Lincoln Zephyrre hasonlít nagyon, tehát 30-as években ugyancsak, úgyhogy lopták azért a formákat. Az érdekessége ennek az autónak, hogy ez is teljesen üzemképes, jön-megy, tehát eredeti a beltér minden, hogy Louis Dauphinének volt hosszú éveken keresztül ilyen autója, és imádta, és elég sokat használta, és fényképek is vannak róla, és dokumentálva van. Még a korai időszakában, amikor befutott. Igen. Ez egy Opel Kapitén lesz, 50-es évjáratosnak, mondtad, hogy van egy nagyon jó sztoria. Hát igen, ennek az autónak van egy nagyon jó sztoria. Ezt az autót egy barátom, Ernest Zoltántól vásároltam. Ezt az autót az apukája újította föl, és azért is ragaszkodtam hozzá, mert az autó 40 évig volt a tulajdonukban. Tehát ezt a 80-as években felújították, és azóta ez az autó így néz ki. Tehát nem hibátlan, az hozzáteszem, de viszont nagyon jól működik, nagyon jól teszi a dolgát, és az akkori 80-as éveknek a felújítási minőségét teljes mértékben megüti, és jó is volt. Tehát nem kártyával kell nézni az ajtóhézagokat azért. Az érdekessége még az, hogy ez az autó 50-es születésű, sor 6-os, motorral szerelt, 3-sebességes váltóval, és ezt osztrák autó volt, ott helyezték először forgalomba, és 6 éves korában került egy magyar orvos tulajdonába. Tehát azért 56-ban egy ilyen autót birtokolni Magyarországon azért az nem semmi volt. Azt még külön mondtad, hogy nagyon sokáig jártották ezzel a kasznival. Igen, mert ez 38-ban jelenik meg az Opel Kapitén, akkor még nem kereklámpával elől, hanem ék alakú nagy lámpával, de maga a forma, meg a futómű motor az minden ugyanaz, csak a lámpa különbözik, meg a műszerfalnak a formája, tehát más az óracsoport benne egy picit, meg padlóváltós. Ő kormányváltós már, tehát ő 48-tól 51-ig szerepel gyártásban a háború után, és utána 51-ben már nagyon átdolgozzák, akkor kapott egy csomagtartót, egy másik karosszériát, más lett az orra, tehát ennyi. Náluk azért nem volt ilyen drasztikus modellévenkénti átdolgozás, mint az amerikai hazai autóknál. Azért azt hozzá kell tenni, hogy a háború után örültek annak is, hogy valamit tudtak utána már gyártani. Tehát a háború azért Németországot nagyon kényszerítette, tehát nem hiába. Tehát hiába vitték el, az oroszok elvitték az Opel gyártósorát, igaz, Moszkvába, abból lett Moszkvics. Tehát a Kapitén sor megmaradt, de azért nagyon kinkeservesen indult. Tehát ha megnézed, 45-ben van vége a háborúnak, és 48-ban jelennek meg az autók először. Tehát addig se vásárlóerő, se kapacitás nincs arra, hogy autót gyártsanak, meg nem ez volt a legfontosabb. Tehát inkább gyártottak egy teherautót, mint egy személyautót, mert azzal tudtak valamit kezdeni, tehát építeni. És erre mondtad, ez egy 6 hengeres. 6 hengeres, 2.5-ös. Ez is még 6 voltos aksis. 6 voltos, és az érdekessége, hogyha egy picit jobban megnézed, akkor a Chevroletnek a motorjára nagyon hasonlít, csak egy kicsit kisebbe össze ment. Tehát a szelepdekni, a gyújtási része, tehát végül is az Opel az egy GM, tehát csak oda tartozik, és azért nagyon sok a hasonlóság. Ennek a motorján kellett dolgozni, vagy fel kellett újítani, vagy mit kellett vele csinálni? Én ezt az Olitól így hoztam el, annyi, hogy át lett dolgozva egy picit a fényezés fel lett egy kicsit frissítve, meg lett polírozva, egy-két dolgot. Voltak rajta plusz irányjelzők, amiket nekem nem tetszettek, azokat levettük róla, és nagyjából ennyi. A következő, ez egy elég érdekes darab, ezt mondtad, hogy ez tényleg egy háborús. Hát ő is egy kedvencünk. Ő is egy vastelepről került hozzánk, az benne az érdekesség.
Ennek az a története, hogy nem bírtam egyik éjszaka aludni, és mivel a nejem az dolgozni jár, ezért, hogy bírjon pihenni, kimentem nyomkodni a gépet, és ez lett az eredménye. Ezt egy belga oldalon hirdették, ezt a teherautót, egy vastelepen. A története az, hogy ez megjárta a második világháborút, ez eredeti festésű az autó, eredeti mindene. Annyi, hogy amikor a háborúból leselejtezték a háború után, akkor polgári szolgálatba eladták, terményt hordtak vele. És a bácsi, aki megvette, az utána levitte a kert végébe, volt neki egy pajta, és 40 évig ott pihent az autó. A lány eladta a birtokot a tulajdonosnak az elhalálozása után, és mivel nem ott lakott, hanem megbízással adták el, amikor mentek a szerződéseket megírni, akkor derült ki, hogy ez a teherautó még megvan, és ő mondta, hogy hát gyerekként emlékezett rá, de ő nem gondolta, hogy ez még megvan. És akkor, mivel az új tulajdonosnak nem kellett, így szóltak egy hulladékvaskereskedőnek, aki elvontatta az autót. És utána került hozzá. És utána ott én megtaláltam egy belga használt autós oldalon, és fölvettük vele a kapcsolatot, és úgy került hozzánk. Én nem is tudtam, hogy mit veszek, azért azt hozzá kell tennem. Tehát amikor meghozta a trailer, azért vakartam a fejem, hogy ez ekkora, én azt hittem, hogy kisebb. Meg hogy ilyen. Tehát az üléskárpítozáson kívül, meg a motor beüzemelésén kívül, hát a motorból kivették a gyertyát, azt hát kellett gyűrűzni, azon kívül nem kellett csinálni semmit. 42 000 van az autóban. Tehát hátul még az eredeti gyári gumik vannak rajta. Tehát féket csináltunk, kapott előre 2 új gumit, motorja meg lett csinálva, át lett húzva az ülése, mert az a rugók kint voltak belőle, és nagyjából ennyi. Az érdekessége, hogy még sorszámozott az autó, billenőplatós, és a mai nap is létezik az a cég, és felépítményeket készít, aki erre azt a felépítményt megcsinálta. Köszönjük, hogy ma is velünk tartottatok, ha tetszett a videó, iratkozzatok fel, hogy ne maradjatok le legújabb klasszikusainkról sem. Sziasztok! Sziasztok!